Az az igazság, hogy megmondom neked a frankó Csanyi, nem mindig értem az embereket. És nem mindig értem az emberek ízlésvilágát sem, de persze ez nem feltétlenül jelent gondot, de a több mint 10, hát lassan 15 éves pályafutásom alatt rengetegszer találkoztam olyan késekkel, amit nem tartottam éppen szerencsésnek vagy szépnek, és mégis sikeres kések lettek. Most nem akarok 4 betűs márkákra visszavezetni mindig mindent, mert az annyira unalmas már. És vannak olyan kések, amik szerintem baromira jól néznek ki, és nagyon jó kések, és mégis úgymond kevesebb figyelmet kapnak, kevesebb bizalmat kapnak. Az USK pont ez. Nem tudom eldönteni, hogy ennek a késnek a keresztje az, hogy akkor jött igazából, akkor keltette érte Németh László, amikor már megszűnt a magyar kések, vagy egész egyszerűen csak az emberek valamiért átugranak fölötte, hogy egy kicsit úgy ignorálják ezt a kést. Az az igazság, hogy mi utána mentünk ennek ebben a videóban, és a végére nyilván magyarázatot szeretnétek kapni, hogy mit keres a Késekháza official csatornán Németh László kés. Sziasztok, Simó János vagyok, mellettem Glász Sándor. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk titeket a Késekháza official YouTube csatornán. Szerintem vágjunk bele, kezdjük el. Csapástal rendben van, él. Teljesen jó. Nem vágja át végig, igen. Nyomok egy 3-szoros zoomot le. Úgy gondolom, hogy a kés él az teljesen fasza. Rég csináltam már ilyet. Már hogy tudod, hogy magyar késkészítő terméke itt volt előttem, nagyon följebb jövök a izével, Rücnivel, vagy mi ez? Pucni, igen. Ti nem tudjátok, majd megtudjátok miért. Szóval rég volt már a kezemben így magyar késkészítő terméket tesztre, és nem tudom, hogy csináltuk először, mondtunk róla a történetet, vagy paraméterekkel kezdtünk, vagy hogy kezdtük ezt az egészet? Jó, mindig a történettel. Ugye? Mindig a történettel. Viszont a világ megváltozott, tehát mesekönyveket már nem akartok látni a csatornákon. Az igazság az, hogy az USK története baromi egyszerű. Magyarországon túlélő kések tekintetében Németh László neve megkerülhetetlen. Nekem ő egyébként egy példakép, egy ikon, és nagyon sok közös munkánk volt vele. Az USK pedig ugye az Urban Survivor Knife, tehát ez egy a városi túlélőkés kategória. Lászlónál ez valahol a városi túlélés és az outdoor túlélés közötti teljes részt fedi le. Hát ez... Van benne egy szép göcsök, ugyan eljutunk oda is. Szerintem benne vagyok a csomóban. Na hát ha... Jó, azért ez visz az éléből. Jó puha. Na hajrá! Mutatok valamit. Általában a vastagabb kések esetén mindig szokták mondani, hogy túl nehéz, otromba, nem jó semmire, egyéb hasonló. Ha megnézitek a penge vastagságot, ugye ezt a 6 mm-t, vagy esetünkben túlélő kések esetén akár vastagabb 7-8 mm-es vastagságot, ez baromi jól tud jönni akkor, amikor igazából meg kell küldeni. Tehát egy nagyon stabil felületet tud nyújtani.
Mondjuk így. Ez szép volt. Most már nem nagyon tudok, vagy most menjek még rá erre a csomóra? Úgyis mellette fog elhasadni. Nem tudom eltafálni, mi? Az igazság, hogy Laci, még mindig jó a recept. Még mindig finom. Hogy ez mit jelent? Ez igazából azt jelenti, hogy maga a kés az nem kifejezetten egy handzsárkés, tehát nem nevezhetem annak, viszont nem is az az igazi, tipikusan ilyen insta-outdoor kés, hogy kimész és akkor a vízesés előtt lefotózod magad, aztán felvágsz 2 paradicsomot, ha sikerül, hanem egy teljesen más történet, de hát természetesen nyilván bele akartunk menni abba, hogy milyen éllel érkezik ez a kés. Átnyesi. De rövid hozzá a penge. Nem vágja át végig, igen. Is. Itt nézzünk, milyen szép fél. Szélesen le lehet hozni. És azért ez hajszálvékony. És tartozunk nektek egy vallomással. Mi hozzányúltunk az élhez, ugyanis Laci ugye konvexes élszalagokat csinál, viszont, és tudom, hogy sokan vannak, akik szeretik a konvexes élszalagot, viszont mi jobban szeretjük a normál másodlagos köszörülést élszalagot, ezért Nagy Attilával áthúzattuk a kést, amit nem bántunk meg. Hát Sanyi, kezdjük akkor talán a paraméterekkel, jó? Hát ahogy mondani szoktad, ez a klasszikus 10 incses kés. Azt mondod, így ránézésre, így azt mondod? Nem hiszem, hogy tévedek, de hoztunk erre kiváló célszerszámot. Majd keresi Attila. Most kérlek, a pengehossz az 125. De bazdmeg, ez tényleg? Mondtam. A pengehossz 125, a markolat hossza 120, és plusz 5 mm a törővég. Tehát valóban. 6 mm vastag Schleifner. Azt mondtuk a teszten, hogy nem kezdek bele. De úgysem tudlak lebeszélni, nyugodtan mondjad. Tehát srácok, aki azt mondja, hogy a 6 mm-es késeknek nincs létjogosultsága erdei, bármilyen közegben, az
az vagy felületesen nézte eddig a késeket, vagy soha életében nem kalandozott ezekkel a késekkel. Ez nettó baromság. Nos, 3 dolog. Én úgy gondolom, hogy a késsél az teljesen fasza, viszont a méret és a tömeg arányaiban az nem a legideálisabb csapkodáshoz, és lehet lerombolni. Jó erre a feladatra, de azért combos, bedurrant tőle az embernek a karja. Egy icipicit lehet érezni a végét a kis ujjnál, hogyha lejjebb csúsztatsz, de egyébként képes szörnyeteg lenni. Ez jó kés. Nincs rajtam szemüveg, mit látsz? Semmit. Most felveszem a szemüveget, mert most nem akarom elhinni. Gyerekek, semmi a hegyen. Lófasz. Itt van pici kihajlás, nézd, itt. Talán itt. De majd ezt a makróval megnézzük. Szerinted egy pár szót megéri majd ejtenünk a prémium porkolászati acélokról és a Schleifner viszonyáról ennek fényében, amit most csináltunk megint? Nem. Nem? Nem. De beszéljünk róla majd, amikor beszélünk? Beszélhetünk róla, de a Schleifner. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy amikor túlélőkés kategóriára beszélgetünk, nem megyünk most mélyebben bele, nem fogjuk kiboncolgatni, lesz erre majd megfelelő hely egyébként és csatorna, ugye a másik csatornánk, azon majd beszélünk róla hosszabban. De amikor a túlélőkés kategóriáról beszélgetünk, akkor kicsit olyan, hogy semmiben sem specifikus, mégis mindenben specifikus, ugye? Tehát nagyjából ennek a késnek mindenhez kell értenie, noha nem tökéletesen, de tényleg egy ilyen csak erre támaszkodhatsz feelingje van. Igazából ezt úgy tudnám apostrofálni, mint ahogy a túlélő szakértőket apostrofálják, hogy mindenhez ért, de igazából semmihez se. Fejts ki, mert megijednek majd, biztos. Tehát ezt úgy kell érteni, hogy ezzel a késsel észszerű kompromisszumok között bármit meg tudsz oldani. De sosem lesz belőle specifikus célszerszám. Tehát nem ezzel fogsz nekiállni kanalat faragni, meg nem ezzel fogsz nekiállni hajszálvékony paradicsomszeleteket szeletelni, mert arra ugye van konyhakés, meg van faragókés. Hogy ezt érzékeltessem számotokra, hogy ez hogy néz ki ez a dolog. Tehát a túlélőkés az a kés, amivel meg tudod ezt csinálni,
meg ezt is. És a közte lévő összes feladatot is meg tudod csinálni. Persze nyilván, mondjuk egy gyorsan, a kés nem ad alapból jogosítványt ehhez. Hát ez nem a késen múlik igazából. Tehát rajtad múlik, de az egy nagyon fontos tényező, hogy nincs az a plusz gond a nyakadban, hogy aggódsz, hogy a késed esetleg megsérül, vagy az, hogy a késed esetleg nem fogja bírni. Tehát igazából úgy gondolom, hogy mi utána jártunk annak, hogy ez a kés mit bír. És hogy mennyire tudjuk tönkretenni. Végig mentünk, Megpróbáltuk, ABC-ztük. nem sikerült. Tehát, hogy nem tudom, hogy a tesztben, mert ott nem használtunk mikroportokat, azért nem használtunk, mert féltünk, hogy leesik, meg eltalálja valami, de elkerültem azt a darab tuját. Ugye? Tehát ez betonkemény. Hogy ezen át tudod verni, de puha fát tudsz vele faragni, kocsi ajtót tudsz vele nyitni, szekrényajtót tudsz vele nyitni, de biztos vagyok benne, hogy a csirke mellett és a hagymát is fel tudod vágni, még ha nem is zsülyenre. Számomra a markolat az kifejezetten kényelmes. Tehát pont jól beleül a kezembe, nem túl kicsi, nem túl nagy, kellemes az átmérője, jó ez a random reszelés, amit Laci rátett, beleül az ember kezébe, és ott is marad. Én tisztában vagyok vele, hogy Laci egy nagyon nagy darab ember, és a tűzzel játszok, amikor neki videókat csinálok. én mindig egy kicsit szeretem húzni a Lacit ebből a szempontból, innen is kuszillak, Laci. De veled kapcsolatban azért megengeded ugye azt, hogy egy kicsit szigorúbbak legyünk, mert ha Laci mérce, akkor igazából a mércét kell igazán nagyon szigorúan nézni. Alapvetően a markolattal nekem sincsen bajom, nagyon kényelmes, már megszokhattuk. Én egy icipicit talán vastagnak érzem a 30 millit, legalábbis kis súlytájékán nekem egy picit lehetett érezni. A biztonságérzetet, a biztos masszív fogás, az nagyon szépen visszajött. Valóban ez a fogazás, vagy ricnizés, vagy recézés, ez nagyon-nagyon sokat dob rajta egyébként, tehát ez tényleg egy nagyon jó dolog. Segítek, Laci úgy hívja, hogy random reszelés. Hát 22 éves koromban, Ez nem az. jó, ha már a kifejezését adunk, nem megyek bele ebbe a sztoriba. Pengát nem kifejezetten az outdoor kés formájú penge. Ezzel a hamis éllel biztos sok embert visszatartana egyébként, mert hogy ütőfázásnál bontja az ütőfát. Mi elég keményen megdolgoztattuk a mi ütőfánkat, majd a teszt videóban lesz belőle szerintem bevágva a fotó közelről, távolról, mindenhogy. Úgyhogy látni fogjátok, hogy mennyire bontotta le. Azért ezen a fán át kellett üverni rendesen. De ezzel megkillottam, tehát az ütőfa egybe maradt. Sőt, az egész tesztet ugyanazzal az ütőfával bonyolítottuk le, a téglatöréstől kezdve az ütőfázásig mindent ugyanazzal csináltunk, és nem esett szét atomjaira, tehát hogyha egy normális ütőfát választasz, akkor a hamis él nem fog rajta javíthatatlan károkat okozni. Tehát nekem ez a Clip Point pengeforma egyébként ezzel a hamis éllel kifejezetten tetszik. Ezt osztom én is, viszont hogy egy kis pozitív, nem mindig legyek a negatív főhős, ez a hamis él, ez nagyon-nagyon sokat segít beszúráskor. Tehát a behatoló képessége a késnek hatványozottan megnő, és ez mondjuk az Adventure-rel szemben lehet érezni azt, hogy amikor szúrásra kerül a sor, akkor ez nagyon-nagyon sokat tud segíteni ez a hamis él, és ezt Laci nagyon jól eltalálta ezt a hamis élt, úgyhogy ez tényleg nagyon rendben van. És az, hogy hamis él van ráhúzva, egyáltalán nem gyengíti a hegyet, illetve a hegynek az erősségét, ugyanis láthattátok, átvertük mindenen a hegyet. Többször is. És hát az én példányomon például 0 sérülés keletkezett a hegyen, magán a hegyen. Tehát mi csak minimális elhajlást sem tudtunk előidézni. Igen, ugye kiemelted, hogy a te példányodon. Tehát az én példányomon történt egy minimális hegysérülés, de nem a teszt közepén, hanem amikor Jana leejtette a kést erre a sóderágyra, ami itt van az asztal alatt. Nem ejtettem le, a fa kilökte magából és leesett oda. Így van. A fa ez az asztallap volt, tehát amikor így lerakta, leesett. Nem is. Ott volt a farönkön. Ja, persze. És belevágtam, és kifordult. Fontos megérteni, hogy ezt a kést nem csak azért nyúztuk meg ennyire, mert hogy
mert hogy milyenek vagyunk, meg hogy ti nektek ne kelljen. Hanem azért, mert az kategóriáját tekintve egy túlélő kés. Így van. És ha már a túlélő késeknél tartunk, akkor őket azokra a feladatokra tervezik, amiken az életed múlik, hogy az a kés egyben maradjon, amikor ezt végrehajtod vele. És nem mindig tudsz választani másik eszközt, és nem mindig tudsz választani másik technikát. A tok alapvetően egy Kydex tok, és ez ugye, hát szerintem ez most majdnem mindenkinél szokássá fog válni. Ugye egy alap Kydex tokról beszélgetünk, felfogató rendszert, azt mindenki úgy tesz rá, ahogy akar. Hát én el vagyok látva teklokkal. Így van. Nekem multilinkem van. Taco Kydex tok van hozzá, és nagyon-nagyon passzésan pattan bele, nagyon-nagyon stabilan tartja a tokot. Ezt tegyük hozzá, hogy Sámán Gondár Milánnal csináltatja a tokokat, és Milán marha ügyes. Ezt nem tudtam. Tehát nem Laci csinálja a tokokat, hanem Milán, és ő nagyon ügyes. Egyébként ez a jellegzetesen Gondár Milán formája van a toknak, tehát ő szokta ezeket a tokokat csinálni, és nagyon ügyes. Igaz, én egy fokkal jobban szeretem egyébként a szendvics Kydexeket, ami ugye körbe van patentról a szegecselve, és a felfogató rendszereket kicsit komplexebben tudják átfogni és rögzíteni, de én általában ugye mindig hátul viszintesen hordom a késeket. De sokan szokták kérdeni, nem kényelmetlen onnan kivenni. Nem. De igen, de megtanulom, és akkor már nem lesz az. Nem, hát amíg meg nem szokod, addig. Így van, így van. Ettől függetlenül nagyon egyben van. Szerintem az USK egy nagyon jó kés. Nem handzsárkés, vannak határai, vannak korlátai az USK-nak, viszont kellő odafigyeléssel, kellő lelményességgel, és hát ezt mindig el szoktuk mondani, hogy kellő tapasztalattal nagyon sokat ki tudtok hozni ebből a késből. Nem kifejezetten erdőjáró késnek készült, tehát gyorsan tisztázzuk le. Nem könnyű kés, nem is pici kés, és nem is vékony kés, és nem is kell annak lennie. De ha valaki komolyan egy ilyen expedíciós és túlélési és kicsit katonai vonalú késekben gondolkozik, én úgy gondolom, hogy az 5-6 mm alatt én nem tartom relevánsnak a penge megjelenés. Egyszerűen hiába mondják azt, hogy a 4 mm-es pengés nagyon erős. Ha én nekem azon kell aggódnom, hogy a pengém megsérül vagy eltörik, akkor nekem az a kés nem fér bele ebbe a kategóriába. Az USK nem súrolja ezt a kategóriát, hanem bőven benne van. Egy bitang jó kés egyébként. És hát a Lacinak ez a dokmunkás egyszerűség, ami ezen a késsel lejön, imádom Lacinak ezt a stílusát, és nagyon-nagyon tetszik nekem. Azt azért még tegyük hozzá, hogy bár nem egy klasszikus erdőjáró kés, szerintem ott is bármikor megállja a helyét. Így van. És hogyha valakinek ez tetszik, ez a stílus, ez a vonalvezetés, ne tartsa vissza attól, hogy ezt használja az erdőbe, hogy nem az a klasszikus drop point vonalvezetésű kés, mint amit mindenki használ. És hát a legfontosabb a videó végére, hogy összefoglaljuk, hogy mit keres Németh László kés
a Kések Háza Official csatornán, hiszen de ugye... ezt ugye nem tudjátok meg. Hát igen, az az igazság, hogy kis bunkók vagyunk, kis parasztok, de mi ezt most nem mondjuk el. Viszont megéri majd követni a csatornát, mert ez a történet első része. És folytatás következik. Ha tetszett ez a videó, akkor jöhet a like, ne felejts el feliratkozni mindkét csatornánkra, mindhárom csatornánkra. Találkozunk nem sokára, tényleg nem sokára. Sziasztok! Sziasztok!